Anna Mari tehetséges PhD hallgató, és álma, hogy tanulmányait befejezve neves gyógyszerkutatóvá válhasson. A Richter szakmai és anyagi támogatásának köszönhetően hamarosan ő is az új hazai kutatógenerációt erősítheti. Kovács tanár úr kémia tanár, akinek nagy szerepe van abban, hogy számos középiskolai diák a jövő vegyésze, gyógyszerésze vagy orvosa lesz. Munkáját a Richter több alapítványon keresztül is támogatja, díjazza. Péter magánbefektető. Számára fontos, hogy pénzét olyan környezetben helyezze el, ahol az üzletmenet átláthatósága garantálja befektetései stabilitását. Ezért választotta a Richtert. Zsóka a 70-es évei derekán is szinte ugyanolyan aktív életet él, mint fiatalabb korában. A Richter kiváló minőségű, elérhető áru és megbízható készítményeinek köszönhetően frissességét sok kortársa megirigyelheti. Zoltán ma felhőtlenül boldog. Volt idő azonban, amikor a szervezetében talált apró elváltozás beárnyékolta boldogságát. A Richter egészségnevelő és szűrő programjainak köszönhetően azonban időben sikerült problémáját felismerni és kezelni, így ma már teljesen egészséges. Ágnes kislánya Kata nemrég súlyos beteg volt, ám azóta szerencsésen felépült. Gyógyulásához hozzájárult, hogy a Richternek köszönhetően családja végig közvetlen közelében lehetett a kezelés megpróbáltatásai során. A gyógyszergyártás vegyi folyamatokról lévén szó számos kockázattal jár. A Richter mindig is kiemelt figyelemmel kezelte a környezetvédelmét. Folyamatos beruházásokkal csökkenti a környezeti terhelést a fenntartható fejlődés érdekében. Károly Richteres dolgozó lévén oly sok kollégájához hasonlóan egész családjával együtt élvezi a gyógyszergyár szociális támogatását. Unokája Richter óvodába jár, fittségét a cég uszodájában és kondicionáló termeiben tartja karban. Őt és családját családi nappal lepi meg a vállalat. A társadalmi szerepvállalás a Richter számára nem egy lehetőség, hanem elkötelezettség. A minőségi gyógyítás szolgálatában nemzedékeken át. Richter Gedeon.